Üdvözlöm megjelent és az online minket figyelő vendégeinket. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, én Beke András vagyok, a CAD Design Kft-től. Eredetileg mi az EVCAD programnak a magyarországi képviselete vagyunk, amely egy AutoCAD alternatíva, és több mint 4000 példányban értékesítettük már itt Magyarországon. Ugyanez a DVG formátum, nagyon hasonló kezelőfelület, és hát oda-vissza a fájlcsere lehetséges a AutoCAD programmal. És hát nagyon sok egyéb programot is forgalmazunk, itt az ewcad.hu oldalon ezt megnézhetik. És hát az egyik ilyen program, amivel mostanában kezdtünk, ez a CYPE cégnek a CYPE nevű programja, mivel hát mostanában ez a legforróbb téma itt Magyarországon, ez a BIM szerinti tervezés, és hát ez a program ez nagyon beleillik ebbe a képbe, vagy ezeket az elvárásokat maximális mértékben teljesíti, hozza. És hát az a szerencsés helyzet adódott, hogy önök most első kézből értesülhetnek a programmal kapcsolatos információkról, mivel a gyártócégnek két munkatársa személyesen itt van és bemutatja önöknek ezt a programot. Szeretném őket bemutatni. Egyrészt Dina, aki az általános dolgokról fog beszélni, és hát elmondja a programmal kapcsolatos alapvető információkat, illetve David, aki a részletes bemutatót fogja tartani, és hát egy kicsit mélyebb betekintést is enged a program használatába. Én a lényeget megpróbálom magyarul is összefoglalni. Nem vállalkozom 100%-os fordításra, de azért igyekszem, hogy a lényeg benne legyen. Úgyhogy akkor át is adnám Dinának a szót. Hello everyone. I'm very pleased to see you all. For those who present here and for those who present online, you're welcome. And today we are going to tell you a little bit of our company and also about BIM technologies and how we can combine and what solutions we offer. So okay. Hát Dina is mindenkit üdvözöl, és szeretne néhány szót szólni a cégükről, aki gyártotta ezt a programot, illetve a programnak az alapvető funkcióit, felépítését ismertetni. Okay. Thank you. Well, so I'm going to tell a little bit about the company. So the company has been founded in Spain, in Alicante, in 1983. So we are now on the market for 41 years. Tehát a cég Spanyolországban, Alicante-ban található. 1983-ban alapították, és hát akkor kezdődött ezeknek a építészeti alkalmazásoknak a fejlesztése. So the company has been founded by structural engineers. So structures is the main part, main solution. However, we also provide solution for architecture, for MAP, and for project management. So we cover those 4 different solutions. Tehát alapvetően az acélszerkezetekre koncentráltak, meg onnan indult el a program fejlesztése, de most már bővítették a szolgáltatási spektrumot az építőmérnökök számára, és hát a villamos, gépész és épületgépész szakemberek számára is adnak segítséget a projektek végrehajtásához, illetve magához a projektmenedzsment kezeléséhez is léteznek alkalmazások. Another thing that might be interesting for you all is that we also have developed a platform, and this platform is called BIM Service Center. And in this platform, engineers from around the world can share the project, can communicate, and also they can create their portfolios if they would like to communicate to potential clients. Ezen kívül létrehoztak egy platformot is, ezt a BIM Service Center nevű platformot, ahol a mérnökök az egész világból kommunikálhatnak egymással,
és aki akarja, az feltöltheti oda a munkáit, így egymástól is tanulhatnak a szakemberek. So today's presentation title is Applying Open BIM Workflows for Construction Projects. Tehát a mai téma elsősorban az Open BIM projekteknek a kezelése. And now I'm going to give a word to our technician, David. És akkor át is adná a szót a műszaki szakembernek, Davidnek, aki a részleteket mutatná be. Thank you very much all for coming here. My name is David de Dios, and I'm a technician working at the technical support department at CYPE. David de Dios, és ő a műszaki kérdésekkel foglalkozik a cégen belül. And today we're going to see both the theoretical point of view as well as a practical application of this methodology, the Open BIM workflow that we have developed at CYPE for all of the engineers, architects and construction managers involved in a construction project. És akkor a mai nap folyamán ennek az Open BIM munkafolyamatnak egyrészt az elméleti háttérét mutatná be, illetve a gyakorlati használatát is, hogy hogyan tudnak a különböző szakemberek együttműködni egy közös projektben. So as we mentioned before, we've been developing software for the past 40 years, and we are present in over 60 countries around the world. And during that time, we've been able to accumulate over 200,000 users around these countries, of course. Tehát, amint már említette, 40 éve vannak jelen a piacon, több mint 60 országban, és hát nagyon sok alkalmazással támogatják a programnak a használatát. We are a company based in Spain, but we have a strong presence around Southern Europe as well as in Latin America, and now we have a growing interest in newer markets like Eastern Europe, Southeast Asia, Northern Africa, and so on. Tehát ugye Spanyolországban a székhelyük, de Dél-Európában és Dél-Amerikában is nagyon erősen jelen vannak, és hát most leginkább a hangsúly azon van, hogy itt Közép-Kelet-Európában is elterjesszék ezt a megoldást. As we mentioned before, we are software developers and we create software for architects, engineers and everyone who is related to the construction sector. Tehát ők szoftverfejlesztők, és a szoftvert elsősorban építő, illetve építészmérnököknek, valamint szerkezeti, acélszerkezeti alkalmazásokra fejlesztették. This includes several trades, which include, of course, architecture as well as civil engineering for reinforced concrete structures, and other trades like mechanical, electrical, and so on. And they all interact with this platform, with BIM Service Center. Tehát ugye az építőmérnökökön és illetve az acélszerkezetek tervezőink kívül ugye támogatják az egyéb gépészet és villamos alkalmazásokat, valamint az épületgépészetet, és hát erre szolgál ez a BIM Service Center, hogy itt az összes szakterület képviselői együttműködhessenek. Roughly, we could group our solutions into these four main branches that we are seeing here. And today, of course, we're going to focus on the structural side of things, but this doesn't mean that we cannot carry out a complete project with all of our tools, as we'll see. Tehát itt most az előadásban itt a acélszerkezetekre fogunk koncentrálni, de ez nem jelenti azt, hogy a többi szakterület ne lenne megemlítve. So you can see that we can develop solutions to design the reinforced concrete structures like you're seeing here for residential, commercial, as well as industrial applications. Tehát itt látszik, hogy program segítségével ezeket a vasbeton acélszerkezeteket nagyon könnyen meg lehet tervezni. And of course we can also work with steel, timber
and aluminium structures, which include finite element analysis, as you can see here. Valamint acélszerkezetekkel, alumínium szerkezetekkel is dolgoznak, és hát a véges állomás módszer segítségével ezeket szimulálni is tudják. We are also able to combine several materials, so we can have composite structures like these ones. Tehát tudják kombinálni a különböző anyagokat, és akkor ilyen kompozit szerkezeteket is lehet tervezni, illetve szimulálni. And as I mentioned before, we do not only supply software for civil engineers, but we can also design building facilities like heating, ventilation and air conditioning, as well as plumbing. Tehát nem csak az építőmérnököknek szolgálnak megoldással, hanem az ugye az a HVAC, a fűtés, klíma szakemberek számára, valamint a csatornák megtervezéséhez, az épületgépészeti alkalmazásokkal is szolgálnak. Focus on facilities at a building level, but of course we can also design electrical networks, and we can of course design a full facility for a building like this one. Hát elsősorban az épületekre koncentrálnak, de mindenféle egyéb létesítményt is meg lehet vele tervezni, mint ami itt is látszik. Last but not least, we can also generate automatic bills of quantities, and we can carry out the quantity takeoff based on all of the information that we've created previously. Tehát nagyon nagy erősség, hogy közvetlenül tudtak generálni anyagjegyzéket, darabjegyzéket a tervek alapján. And we can coordinate all of these efforts in our platform so that we can look for clashes between all of the different stakeholders and the different trades. És akkor hát a komplett létesítmény megtervezhető a program segítségével, és a különböző szakterületek képviselői azok nagyon jól együtt tudnak működni ezen a bizonyos platformon. This is an environment that allows us to work during the design stages, but we can also apply this technology to the execution stages, as you can see here. Tehát a végrehajtást, tehát akár a létesítmények megépítését is nagyon hatékony eszközökkel tudják támogatni. I'm sure that you all are a small part of all of this loop during the design and execution of a building. And as you can see, we have different stakeholders communicating and reverting back data to each other. Tehát itt ez az ábra mutatja, hogy ez az adatkapcsolat a különböző szakterületek képviselői által nagyon kiválóan tud működni, és egyik szakterület képviselője támaszkodhat a korábban már megtervezett részekre. We are a part of this cycle, and sometimes we may find bottlenecks in this cycle, which sets us back in regards to the time frames that we are working with. Tehát ennek a mérnökök valahol mindenképpen ennek a körnek a részei, és hát ez a kapcsolat ez nem egy irányú, de vissza információ áramlás lehetséges. In this case, these bottlenecks are caused either by inefficient tools or by some miscommunications or some unevenness in the communication process between all the stakeholders. Problémák, normál tervezésben problémák adódhatnak azért, hogy nem hatékony eszközöket használunk, vagy pedig azért, mert nem megfelelő kommunikáció a résztvevők között. And this is something that we can address by easing the data exchange between all the stakeholders, and of course improving the tools that we are working with so that we can increase productivity. Tehát erre a két pontra koncentrálnak. Egyrészt az információ cserét megkönnyítik a résztvevők között, másrészt pedig olyan eszközöket kínálnak, amik jobbak, mint a hagyományos eszközök.
To address this first issue, we can ease up the exchange of data with a common data environment. Tehát itt a különböző szakterületek által igényelt adatokat egy közös adatkörnyezetbe, tehát egy közös adatbázisba integrálják. In this common data environment, we can have all the stakeholders under the same roof, and they can share all of this data in real time. És a résztvevők real time tudják a különböző fejlesztéseket, módosításokat ebbe a közös adatbázisba betölteni. In this way, we can have a single source of truth, and we can coordinate the efforts of all the different trades. So there's no point for error. Így remekül remekül tudják támogatni a résztvevők kommunikációját, és hát ugye ez a hibáknak egy jelentős részét kiküszöböli. I would like to show you a small example of how this would look like, and you can see that we start with a structural model in this case. Tehát egy példán keresztül megnézzük, hogy is működik ez a valóságban. And in this case, we've created a project where we have invited several other engineering teams so they can start adding more layers of information based on the data that we have uploaded. Itt vannak már meglévő adatok, és ezeket a meglévő adatokat, meglévő információkat, terveket felhasználva a különböző szakterületek képviselői feltöltik azokat a dolgokat, amiket az ő feladatuk hozzáadni a létesítményhez. This way, with the help of digital models, we will be able to reduce the data, avoid clashes, and speed up this collaboration, so we can have a digital twin. Tehát itt ennek a digitális modellnek a segítségével egyre inkább összeáll a komplett létesítmény, a komplett épület, és hát a teljesség az abban nyilvánul meg, hogy a különböző szakterületeknek a képviselői mind feltöltik azokat a dolgokat, amiket az ő feladatuk megtervezni. This digital twin will be useful not only during the design stages, but also during the construction stages, so that we can compare and look for clashes between the design and the execution process. Tehát ez az együttműködés ez nem csak a tervezés szinten valósul meg, hanem a kivitelezés szintjén is, és ezeknek megfelelően lehet megtervezni a létesítményeknek a megépítését. As you can imagine, a workflow of this magnitude is not linear, but instead it's open to revisions, and most of the time we will have something that looks more or less like this. És akkor hát ez az adatkapcsolat ez nem egyirányú, hanem a résztvevők által oda-vissza működhet, tehát egy iterációba lehet létrehozni azt a kívánt struktúrát, kívánt létesítményt. In our case, with BIM Software Center, which is our free common data environment, we can apply this workflow in an open environment so that we can communicate with our tools as well as third party to achieve this. És hát ez a rendszer, amivel ez lehetséges, ez a BIM Server Center, mint platform, és ehhez kapcsolódnak a különböző szakterületeknek a képviselői, ezen keresztül kommunikálnak. I would like to show you an example about this actually. Mutat egy példát erről. So you can see that in a normal project, the starting point is the architectural model. Tehát kiindulási az anyag az építészeti modell. In this case, the architect can create the first contribution, which is the architectural model. Hát itt az építészmérnök létrehozza a elképzelését, hogy mit is szeretne. And this can be reused, for example, by the civil engineer to carry out the structural analysis. Az építőmérnökök pedig ennek megfelelően
létrehozzák a struktúrákat, hogy ezt hogyan is lehetne megvalósítani. Once the civil engineer has finished with the structural analysis, he or she can create a new contribution on BIM Service Center to relay this information to the architectural team. És hát ezáltal egy új koncepció is jön létre a BIM Service Centerbe, ami az építészmérnökök számára is hozzáférhető és áttekinthető. And you can see that this way we can have a loop with the architectural, the engineering and the rest of the trades to develop the project. És hát belekapcsolódhatnak a további szakterületek képviselői is, hogy teljessé tegyék a projektet. Which includes, of course, mechanical, electrical, plumbing, fireproofing, and so on, until we have the final version of our project. Tehát ezek a további szakterületek a gépész, villamos, épületgépész szakemberek, akik teljessé teszik a projektet. Yeah, of course, a common data environment is not only for architects and engineers, but this can also include construction site managers as well as project owners, and they will be able to coordinate this information too. És a platform ez nem csak a mérnökök számára elérhető, hanem azok számára is, akik üzleti, illetve költség szempontból nézik a létesítményt, illetve a kivitelezést, és hát ők is betekinthetnek, hogy áll a projekt. You can see here a small example where we started with an architectural model that has been generated by CYPE architecture. Itt egy építészeti modellből indulunk ki, amit a CYPE architecture modullal hoztak létre. And you can see that we've been able to reuse the geometrical model to generate the structural analysis model with the end result. És a acélszerkezeti modullal létre lehet hozni azt a szerkezetet, ami ennek az épületnek a létrehozását lehetővé teszi. In this case, we are working with CYPE, which is our tool for reinforced concrete structures, and you can see that we can automate the reports and the drawings with this tool. Ez a CYPE, amivel ezt meg lehet csinálni, és akkor ez a CYPE ez elvégzi a különböző számításokat, illetve is generálja a különböző dokumentációkat, amik ehhez szükségesek. When we relay this information on BIM Service Center, we will be able to look for clashes with tools like CYPE BIM Model Checker, as you can see here. Please repeat. Once we have generated a new contribution with all of this information on BIM Service Center, we will be able to look for clashes. Clashes. Interferences. Hát ezt most nem értettem 100%-ig, de elnézést kérek. Yeah, that's cool. And of course, every other stakeholder will be able to review this information on the cloud. És a felhő alapú tárolón dolgozik a rendszer, így egyszerűen hozzátehetik a megfelelő dolgokat a különböző szakterületek képviselői. So the other half of this issue is working with tools that set us back instead of pushing us forward towards automating and digitalization. Tehát ez a rendszer az, ami ezt az automatikus digitalizációt használja, hogy minél könnyebb legyen a munkák. In our case, all of our tools will help you automate many of the tasks that you are doing manually at the moment. És átvesz tőlünk nagyon sok olyan munkafázist, ami igazából, hogyha kézzel csináljuk, akkor egy gépies és nem igényel alkotó munkát.
when we are working with BIM-enabled software, we can reuse the information to automatically generate reports, drawings, use of quantities, and building information models. Tehát, hogyha ezzel a szoftverrel dolgozunk, akkor ezek a dokumentációk, ezek a szoftverrel automatikusan előállíthatóak. So, in a nutshell, if we work in an open environment where we can share data and we work with digital tools that automate the design process, we can greatly improve our productivity. Tehát ez a szoftver olyan eszközöket ad hozzá a tervezőmérnökök eszköztárához, amivel lényegesen növelhető a termelékenység. And I would like to show you a small example where we've used all of these solutions, which is in tempo building. Mutat egy konkrét példát, ami az a tempo épület. It's the tallest residential building in Europe, and it's actually located in my hometown in Spain. Tehát ez a legnagyobb lakóház Európában, és ez nem messze a cég székhelyétől, Alicante-től található. You can see here some images of the design as well as the construction. Mutat néhány képet, ami a tervezés, illetve a kivitelezés néhány munkafázisát mutatja. And we are talking about a reinforced concrete structure that is over 50 story high, which ez egy vasbeton szerkezet, which has foundations made out of pile caps that go over 40 meters deep. És hát ez egy komoly alapra volt szükség, ami több mint 40 méter mély. And you can see that it's a complex structure where we've also used steel elements like in the top part with the inverted cone. És hát vasbeton elemekből épül fel. And this is just an example of many more buildings that have been designed with our software. You can see here tempo in its natural habitat. Hát ez csak egy példa, hogy milyen épületeket lehet megtervezni a szoftver segítségével. And this building, like many more that you're seeing here, was not designed by a huge construction firm, but instead it was designed by many of the small firms that we have in Spain. És hát ezek az épületek, ezek nem ilyen nagy, hatalmas mérnökirodák által lettek tervezve, hanem kisebb, különálló mérnökirodák, spanyol mérnökirodák által. And a small team of engineers is able to compete against the larger firms thanks to this integration that we've talked about between the tools that automate your tasks as well as the communication between all the different trades. És hát ezt azt tette lehetővé, hogy ez a platform ez nagyon jó kommunikációs lehetőséget biztosít a mérnökök számára, és így nincs szükség hatalmas mérnökirodákra. This is just a theoretical introduction, of course, but now I think I can show you a little bit of how this works in action. És akkor ez volt az elméleti része, és akkor most megmutatná, hogy ez ténylegesen hogyan működik. So, this is BIM Server Center, which is our common data environment, and this is something that we offer for free for all of you. Először is a platform, az említett BIM Service Center, ami egy nyitott platform, tehát bárki csatlakozhat egy ingyenes regisztrációval. In BIM Server Center, you will be able to download and install all of our tools, as well as create projects where you can interact with several engineering firms. És akkor itt le lehet tölteni ezt a több mint 150 alkalmazást, valamint csatlakozni lehet a különböző projektekhez.
I would like to show you an example where we had more than 50 people working in parallel. Akkor mutat egy olyan projektet, ahol több mint 50 ember dolgozik párhuzamosan. So you can see here in the work team tab that we had more than 50 engineers working in parallel. 50? 50? Yeah, 50. 50. Tehát itt akkor ugye 50 ember dolgozik. And each one of them was responsible for a contribution. És mindenki ugye megadott szakterületért felelős. You can see that the contribution is a container for the analog as well as the digital deliverables that have been provided. És akkor hát itt ezek az adatok analóg és digitális formában is rendelkezésre állnak. And once we have this architectural model, the rest of the team will be able to reuse this information to carry out the design of the rest of the trades. Amit valaki megtervez, a többiek számára azonnal rendelkezésre áll. You can see here in the built-in 3D viewer some of the contributions that we've mentioned before. Itt mutatja, hogy különböző dolgok hogy állnak rendelkezésre. What you're seeing here is both the building information model, of course, as well as the geometrical model, which contains all of the information. Tehát itt egyrészt BIM szerinti adatstruktúrák, illetve a geometriai modell látható. So if I interact with any of the elements, you can see that I can extract all the data generated by the analysis. Amint kijelölünk egy elemet, rögtön láthatjuk azokat a generált struktúrákat, amit az elemzés által hoztak létre. So you can see that we can have data for things like the material, references, physical properties. Tehát itt láthatóak az anyagok, illetve egyéb jellemzők, amik szükségesek, rendelkezésre állnak. And this of course applies to all of the trades, not only for structures. Tehát is itt látszik, hogy ezek az információk, ezek a különböző szakterületeknél megvannak, nem csak a beton, illetve acélszerkezeti dolgokhoz, hanem itt ez valószínűleg ez egy szállítató rendszer, légcsatorna. In BIM Service Center, we will also be able to coordinate all of these efforts with the issue tracker. És akkor ez a bizonyos issue tracker, ez koordinálja a feladatokat. So this way, we can raise new issues in case we've detected any mistakes or any miscommunications between all of these contributions. Tehát létrehoz egy ilyen új témát, ami tulajdonképpen egy problémának a felvetése. So you can see that we can create a new issue, stating the title, the description. Adnak egy nevet, leírja a problémát. Selecting of course the contribution that contains this issue. És akkor kiválasztja, hogy kinek kellene ebben részt vennie. And of course we can document all of this by setting the priority, attach files to explain what's going on. Meg beállítja, hogy annak mi a prioritása, esetleg egyéb képeket, egyéb dolgokat feltölt hozzá. And we can keep a paper trail of all of these changes, that is, who did what when. És akkor ez követhető, hogy mikor ki szólt ez a dologhoz hozzá.
As we mentioned before, the starting point of a BIM Service Center project can be an architectural model. Itt látszik, hogy először is ez a bizonyos építészeti modell jött létre. And this model can come from any architectural modeling software. Ez a modell ez bármilyen építészeti szoftverből eredezhetett. In this case, I've created an architectural model with CYPE architecture, which is completely free of charge. Itt a választékban van ez a CYPE architecture, ami teljesen ingyenes program, tehát ennek a projektnek az építészeti modellje itt keletkezett, vagy itt hozták létre. And of course, this model has been generated by an architect, so it's just a rough sketch of how our structures should be. Tehát ezt egy építészmérnök hozta létre, és ez csak egy ilyen közelítő, vagy hát nem túl részletes megvalósítása annak, hogy mit is szeretnénk. You can see that this model has elements like beams, columns, slabs, and so on. Hát itt látszanak ennek a modellnek a különböző elemei, tartóoszlopok, gerendák, egyéb dolgok. But of course, this is not the final result. Instead, this is more like a request for a beam, or a column, or a slab that will be fulfilled later by the civil engineer. Tehát ez nem egy végleges valami, ez csak egy ilyen körülbelüli vázolás annak, hogy mit is szeretnénk, és később ezt fogják kiegészíteni a építőmérnökök a részletes definíciójával a különböző oszlopoknak, gerendáknak, stb. You can see in this case that I've linked my CYPE architecture file to a BIM Service Center project, and that way I can share this information with the rest of the team. És akkor, amint föltölti ezt a BIM Service Centerbe, indulhat egyik különböző egyéb szakterületek által a részletezés. When I share all of this information, I'm creating a new contribution which will be able to be used by the rest of the team. És hát így valósul meg az együttműködés a team különböző tagjai között. In this case, I reused the geometrical model to design and analyze my structure, as you can see here. Ezt a geometria modellt felhasználva elemezzük a struktúrának magát a struktúrát. So we've been able to reuse the geometry to analyze and automatically design all of this rebar. És itt az elemzés során maguknak ezeket a vasbeton szerkezeteket, ezeket automatikusan lehet generálni a program segítségével. So all the rebar that you're seeing here for beams, columns, slabs, butt fittings. Tehát itt ez az összes elem, ez gyakorlatilag a hozzá szükséges vasalási szerkezetek, azok automatikusan létrejönnek. Has been generated based on the architectural model that we've seen before, as well as with some parameters that we've set in SETCAD. Tehát az építészeti modell a kiindulása mindennek, és ebből generálja ezeket a dolgokat. In this case, we're working, of course, with the Eurocode for the checks, and we can set the properties for the materials, the loads, and even we can work with automatic wind loading and seismic loading. És akkor beállítható, hogy milyen szabványok szerint akarunk dolgozni, és illetve ezeknek a szabványoknak a megfelelő beállításai alkalmazhatóak.
based on the geometry as well as the properties of the project, we'll be able to automatically size and check all of these elements. A geometria alapján automatikusan méretezi a különböző elemeket. So, for example, here you can see that this rebar for this frame has been generated automatically by the software. Például itt látjuk ezt a elemzést, amelyet a szoftver automatikusan hozott létre. Of course, if you don't have an architectural model, you can always import 2D drawings to generate this model from scratch. Ha nem a CYPE Architecture-rel lettek létrehozva az építészeti tervek, akkor más programból is be lehet tölteni ide a 2D-s vázlatokat. And what we've done is that we've created bounding elements, so to speak, that can be used by CYPE to add size and check all of its rebar. Ami a lényeg, hogy hozzá kell adni a különböző méreteket, és elemezni kell, hogy akkor itt hogyan fognak ezek a különböző terhelések működni. You can see that we've been able to generate both the drawings as well as the analytical model based on that. Tehát itt látszik, hogy maga a rajz, és akkor a különböző analízisek ennek alapján hogyan jelennek meg. In this case, the rebar has been designed by CYPE, and you can see that indeed we comply with all the checks according to the Eurocode. Ezt az egész elemzést a CYPE programmodul hozta létre, és ez a CYPE képes arra is, hogy legenerálja ezeket a különböző szükséges dokumentációkat, számításokat a beállított Eurocode szerint. But of course, we can always override the design decisions that have been decided by CYPE, as you will see. De természetesen van lehetőségük, hogy felülbíráljuk ezeket a méretezéseket, amelyeket a CYPE automatikusan hozott létre. So here, for example, I'm editing the diameters and the length of all these elements, and you can see that this is reflected on the drawing. Tehát módosíthatjuk a különböző átmérőket, és akkor ez rögtön megjelenik a rajzon is. This is not a garbage in, garbage out kind of solution, and you will see that once I'm done editing my rebar, if I go to the checks, they will reflect this. Elég egy helyen végrehajtani ezeket a módosításokat, és akkor ennek a hatásai, vagy ezek a vonzatai azok rögtön látszanak, tehát végigmegy komplett dokumentáció. So we can have some insight on why our structure does not comply with the building code, and of course you can always check it on your own. Ezek a kódok ezek nem fixek, bármikor használhatjuk a sajátjainkat is. In this case, I'm going to rebuild the frame, and I'm going to trust CYPE with this one, so let's rebuild. Végigfuttatja a módosításokat. And you can see that now both the drawings as well as the analytical model has been updated to reflect these changes. És akkor itt mind a rajz, mind ez az analitikus rész frissült. When we're done with the analysis, we'll be able to generate reports and drawings with all of this information. Tehát itt és akkor ezáltal az analízis alapján maga ez a jelentés, a dokumentáció, ami szükséges, legenerálható. And we will be able to export all of this information into several formats like PDF, Word, HTML, and so on. És akkor természetesen ezt
exportáljuk különböző formátumokba, PDF, MS Word formátumba, esetleg HTML formátumba. We can also generate the drawings automatically, which includes the detailing as well as the layout of the pages. És hát a részletrajzokat is automatikusan generáltathatjuk. This way we will be able to export the drawings that we've seen before into several formats like PDF, DXF, DWG and so on. És hát ezek a rajzok is különböző formátumokba kerülhetnek. Ugye itt akár PDF, vagy a DVG formátumban, ugye, ami az AutoCAD-ben, vagy mi általunk forgalmazott ZV-kedben tekinthető, illetve módosítható. And you can see that when we are done with the export process, we will be able to edit these reports and these drawings with third-party tools. És akkor itt mutatja Word-be exportált jelentés dokumentációt, és hát itt ennek az a nagy előnye, hogy nagyon egyszerűen módosítható esetleg, hogyha valamit módosítania kell. Now let's generate the drawings then, where you can see that we can generate different kinds of drawings, which include detailing of the columns, frames drawings for the beams. Hát itt látszanak a legenerált rajzok, az oszlopoknak a rajzai, akkor a alaprajz, akkor egész layoutnak a rajza. We will be able to customize the scales, the details, as well as the thicknesses and annotation scales for all texts. Tehát itt a lépték is beállítható, különböző méretek, ugyan jelenjenek meg. We can also add title blocks, which will be added to the layouts automatically. Akkor létrehozhatunk egy olyan rajzlap táblázatot, ami akkor az összes ilyen layoutunk, tehát összes generált rajzlapunk aljára kerül. And you can see that when we are done, SEPCAD is able to set out the layout of the drawings as well as the detailing for each one of them. És CYPE erre is alkalmas, hogy ezeket a különböző rajzlap formátumokat létrehozzuk a hozzájuk tartozó adatmezőkkel. So you can see that we can have bills of quantities, pending schedules, elevations, sections, and so on. Ezeket tetszőlegesen elhelyezhetjük és kialakíthatjuk a rajzlapunkon. Which include, of course, the elements we've seen before, the columns, frames, column schedules. És akkor a generált dokumentációk ebben a formátumban fognak megjelenni. General arrangement drawings like these ones, and even detailings for elements like the stairs. Különböző elemek részletezése, például a lépcsőknek a tervei. And when we're done with this, we'll be able to export all of this into either a PDF, a DXF, or a DWG, and we will be able to edit this with third-party software. Ezt akár PDF-be, vagy a DXF-be, DVG-be exportálhatjuk. So you can see that now I've exported everything into a DWG, and I'm able to open it with a third-party CAD software like AutoCAD, for example.
most DVG-be exportálta, és akkor ott meg is nyitja AutoCAD-del. And here you can see that we've been able to export all of this data into a native AutoCAD file that we can edit to our leisure. És akkor ez egy ilyen belső DVG formátumába exportálta az AutoCAD-nek, amit rögtön meg is lehet nyitni, és akkor az AutoCAD-nek a saját funkcióival ezek módosíthatók. This is not the only kind of output that we can generate with CYPE. I've shown you here how we can export analog deliverables, like reports and drawings, but we can also generate digital deliverables. Digital deliverables, documents. Documents. Tehát itt nem csak a rajzok exportáltak, hanem az egyéb dokumentumok is feltételezők. Tehát jön a ilyen különböző anyagi gondolom. If I'm working with the BIM Server Center, I can relay back all of this information as a new contribution by clicking on the Share button. És akkor ezzel a Share gombra kattintva, megosztás gombra kattintva megoszthatjuk ezeket a többi résztvevővel. And this way I will generate automatically a building information model that can be accessed by any of the stakeholders. És akkor ezek a BIM rendszer alapján a különböző résztvevők által is hozzáférhetőek, megnyithatóak lesznek. So you can see here that any stakeholder will be able to review the results of the analysis with the help of the integrated 3D viewer. És hát így akkor látszik többi résztvevő is megnézheti az analízisnek az eredményét. So you can see here that we've been able to import the results from CYPE and anyone will be able to extract the data for each one of these elements. És akkor a részletadatok is bárki számára hozzáférhetőek. Az elem kijelölésével, megfelelő elem kijelölésével megjelennek ezek a különböző dolgok. Of course, you can visualize all of this data directly in the built-in 3D viewer, but it's not the only way that we can generate a visual representation of our data. Tehát itt megjeleníthetjük ezt itt a belső megjelenítő rendszerével, de nem ez az első, nem ez az egyetlen lehetőség erre. When we generate a new contribution on BIM Server Center, we also generate this building information model that can be viewed with augmented reality and virtual reality tools. És hát realizáltak olyan megoldást, hogy aminek segítségével a mobiltelefonon, illetve ilyen virtuális valóság eszközökkel is meg lehessen ezeket tekinteni. This way, if you have a smartphone or a tablet, you will be able to install the BIM Server Center mobile app and access the 3D viewer as well as the augmented reality viewer. Tehát itt a vagy mobiltelefon, illetve a tableten lehet ezt megtenni, vagy pedig ilyen bizonyos VR szemüveggel, ami egy ilyen valósághű bejárást tesz lehetővé. This is something that we also provide for free to all of the engineering community, and with the augmented reality viewer you will be able to compare your digital twin with what's being executed in the construction site. Tehát ez is egy olyan modul, amit díjmentesen bocsájtanak rendelkezésre, hogy megkönnyítsék a résztvevők számára az együttműködést és a eredmény megtekintését. If you have a VR headset, you will also be able to experience your digital twin in an immersive environment. Itt egy ilyen virtuális vagy látszólagos valóság
eszköz, aminek segítségével ezt meg lehet tekinteni, gyakorlatilag egy ilyen szemüveg. This way you can communicate the old-fashioned way with 2D drawings and reports, but you can also convey the results of your design with more intangible methods that can be understood by less technically inclined people. És akkor itt lehetőség van arra, hogy ugye a hagyományos eszközökkel kommunikáljuk, például ilyen kérdésrajzokkal, viszont ilyen modern eszközökkel történő kommunikációt is lehetővé teszi, ami esetleg a szakmában kevésbé jártas résztvevőknek is egy szemléletes képet nyújt a létesítményről. We offer all of this for free, and if you would like to try it out, you can go ahead and you can create your own account, or you can download the BIM Service Center mobile tool, so you can start using it today. Mivel hogy ez egy teljesen ingyenes eszköz, ezért akár bárki letöltheti és telepítheti a gépére, és megtekintheti a BIM Service Centerbe feltöltött különböző projekteket ennek az ingyenes megtekintő rendszernek a segítségével. The BIM Service Center already includes some examples that you can play around with, so please feel free to try this out and see the benefits for yourselves. Nagyon sok projekt példa már fel van töltve ide, úgyhogy ezek bárki számára hozzáférhetőek. In this case, I've shown you this workflow based around reinforced concrete structures, but as we've mentioned before, this is not the only trade that we manage. Mutat egy konkrét példát, hogy ez hogyan történik, tehát ez csak egyfajta lehetőség, nem egyetlen üdvözítő út. In the second half of the presentation, we are going to take a deeper look into some of the solutions that we provide for steel, timber and aluminium structures. Az előadás második részében akkor megnézzük, hogy ezek a különböző anyagokból készült struktúrák, építmények hogyan hozhatóak létre. As well as other trades that could be of interest to you if we are talking about mechanical, electrical, plumbing, fireproofing and so on. És a különböző szakmák hogyan kapcsolódhatnak bele a tervezésbe, gépész, villamos, épületgépész és a többiek. And we'll see how they all interact among themselves and how we can keep track of these automated clash detection that I've mentioned before. És hogy ezek hogyan bővíthetik, hogyan tehetik bele a saját szakterületüknek a szükséges dolgait, és hogyan kommunikálhatnak egymással. You can see that for all of the tools that we are showing you today, you can also check some examples available on the store, on the contribution gallery. Ezekhez az összes modulhoz, amiket itt láttunk, tartoznak példák is, amik itt ebben a bizonyos applikációban hozzáférhetőek és megtekinthetőek. These are all real projects that have been shared by our clients, and you can use the BIM Service Center as a way of exposing yourself to future clients or employers. Ezek valóságos projektek, amiket megterveztek és megvalósulhatóak. A BIM Service Centernek a felhasználói hozták ezeket ide létre, és tették közzé, hogy megtekinthetőek legyenek. Every time you've uploaded a public contribution, BIM Service Center is going to assemble an online portfolio that anyone will be able to access. És hát ez egy teljesen nyitott rendszer, tehát bárki díjmentesen egy regisztrációval csatlakozhat. And other engineers will be able to get in touch with you and recommend your
contributions and even invite you to new projects to collaborate. És azok között, akik regisztráltak, csatlakoztak, kommunikáció az nagyon egyszerű, tehát bárkit meg lehet hívni, illetve ha valaki regisztrált, csatlakozott, akkor őt is meghívhatják különböző projektekbe. I believe we have a break now, right? Yeah. So I think it's a nice time to just relax for a few minutes, have some coffee, and after that we will continue with the second part of the presentation. So thank you all for following along, and let's meet in a couple of minutes. Most tartanánk egy rövid szünetet, 10-15 perc, addig fogyasszanak üdítőt, illetve van kitéve édesség ez az, és akkor innen folytatnánk egy negyed óra múlva.
ismét azokat, akik kitartóak és velünk maradnak az előadás második részében is, akkor át is adnám rögtön a szót. Thank you all for following along with the second part here of our presentation. And we left off here talking about some solutions that we have not only for reinforced concrete structures, but also for steel, timber and aluminium. And we are going to take a further look into that. David is üdvözöl mindenkit, aki velünk maradt, és hát most a második részben áttekintjük, hogy azokat a szerkezeteket, amik nem vasbetonból vannak, hanem különböző acél, alumínium és egyéb szerkezetek. So we've shown you before an example of how we can have an open BIM workflow
with CYPE architecture and with CYPE, but the fundamentals apply to any software available in the market. Itt most a CYPE architecture, illetve a CYPE szoftverekre fogunk koncentrálni, de igazából ebben az Open BIM folyamatban bevonható bármilyen más építészeti szoftver, ami a piacon jelen van. So that means that if you are working with other softwares that are BIM enabled, you will be able to upload the information here and reuse it later. Tehát ezekből mindegyik olyan alkalmazásból, ami alkalmas arra, hogy bekapcsolódjon ebbe az Open BIM környezetbe, fel lehet tölteni a rajzokat, és akkor meg lehet utána tekinteni. When we create a new contribution, if we have an IFC file, which is the industry standard, it's an industry foundation class file, we'll be able to upload it and share it with the rest of the team. Tehát itt a teamnek a résztvevői nagyon egyszerű módszerrel feltölthetik a különböző fájlokat a projektbe. So as long as we have an IFC file, it doesn't matter where it comes from, we will be able to create this workflow. Tehát itt egy IFC formátumú fájlról van szó, teljesen mindegy, hogy milyen forrásból származik, és akkor ennek adunk egy nevet, leírást, és akkor már is föltöltheti a projektbe. This also includes third-party architectural modeling solutions like Revit, and in this case we've developed the Open BIM Revit plugin precisely to optimize this workflow. Tehát itt ez akár vonatkozhat ilyen harmadik fél által fejlesztett programokra, itt konkrétan a Revitet említjük, ami ugye hát ezen a területen egy nagyon elterjedt alkalmazás, és a CYPE-nak megvan a pluginje, amivel a Revitből be lehet tölteni a különböző dolgokat a CYPE-ba. So this way we can ensure that we can operate with other software manufacturers. It's up to the user to create their own specific workflow. Each project is going to require a different set of tools, and we acknowledge that. A felhasználóra van bízva, hogy felépítse a munkafolyamatait, és csak itt ebben a tekintetben nagyon flexibilis, mert bármilyen munkafolyamat lekövethető. So moving on with the solutions that we have for structural analysis, we've seen CYPE, which is meant mostly for reinforced concrete structures, but we also have tools like CYPE for steel, timber, and aluminum sections. Tehát itt a CYPE ez a legkiforrottabb, a legrészletesebb szoftver, amivel létre lehet hozni az első részben említett dokumentációkat, de nagyon jól alkalmazható ez a CYPE 3D nevű szoftver is, vagy a plugin is. You can see here actually some contributions that have been generated by our clients, and let's take a look here at an example that we designed with CYPE. És akkor hát itt is látható jó néhány ilyen terv, ami a felhasználók által került feltöltésre. Ezek közül egyet részletesebben is megnézünk. You can see that the CYPE is different to what we've done here in CYPE, and that's because while in CYPE we work with 2D views, what we can do in CYPE is that we can work freely in 3D space. Ez különbözik a CYPE-től, mert ott ugye 2D-s és 3D-s modellekkel dolgoztunk. In CYPE we work with a nodes and bars based approach to modeling. Itt a CYPE 3D-ben, itt pedig különböző acélszerkezetekkel, gerendákkal, oszlopokkal dolgozunk. And this way we will be able to size and check all different kinds of rolled steel, built-up sections, core-form steel, as well as timber and aluminum sections. És akkor itt a különböző acél
tartógerendák tervezhetők be, de például alumínium szerkezetek is. You can see that the software already comes with some selection series by default. Látszik, hogy a szoftver az már eleve fel van töltve az alapvető szerkezeti elemekkel. And we will be able to customize their layout. So we can have, for example, web openings, as you can see here. És hát ezek olyan flexibilis modellek, amelyeknek a tényleges felépítését utána a felhasználó paraméterezheti. And once we're done with the geometry, we can then go ahead and we can add the loads. Itt utána ebben a megtekintőben megtekintettük a alapvető szerkezetet, akkor definiálhatjuk a különböző terheléseket. In this case, I have worked with panels, so that way I can evenly redistribute all of the loads automatically. Hogyha felhelyezzük ezeket a paneleket, akkor a terhelések azok automatikusan számítódnak. And you can see that the software has been able to automatically redistribute all of the dead loads and live loads. És hát itt láthatjuk ennek a megjelenítését is, hogy a szoftver ezeket automatikusan kiszámítja. And once we have the geometrical description as well as the loads and of course the materials and the building code that we're going to use, just like before. És akkor itt beállíthatjuk a anyagát a szerkezeteknek, valamint a különböző szabványokat, ami szerint dolgozni szeretnénk. We'll be able to automatically size and check all of these elements. És akkor a program automatikusan méretezi ezeket az elemeket. So you can see here, for example, that we've started with the smallest available section series for these bars. Itt a szükséges legkisebb méretkel dolgozunk. And CYPE has been able to select the best fitting section from this section series. És itt megmutatja, hogy melyek azok az elemek, amelyek leginkább alkalmasak rá, hogy elhelyezzük őket a szerkezetünkbe. Just like we did before, we'll be able to reflect the results of the analysis with reports. Ugyanúgy, mint az első részben látjuk, hogy ezeket a különböző dokumentációkat, jelentéseket, ezeket automatikusan generálja a program. And of course, we can also carry this out not only for the bars, but also for the joints. És itt a program tudja kezelni nem csak a oszlopokat és gerendákat, hanem ezeknek a különböző csatlakozásait is. When we size our structure, you will see that we'll be able to size the sections as well as solve all of the joints either as welded joints, bolted joints, or bolted joints with pre-stressed elements. És akkor hát itt tudjuk ezt beállítani, hogy ezek kihegesztett vagy csavaros csatlakozások, és ezeknek a pontos módját is. What CYPE is going to do is that it's going to pick the best fitting solution from several libraries of pre-qualified joints that come with the software. De a szoftver arra is lehetőséget ad, hogy válasszunk a különböző lehetséges legjobb megoldások közül. You can see in this case that we've been able to automatically design, size and check this joint that we have in here. De automatikusan létrehozott már egy csatlakozási módot, ami a
szoftver általi javaslatnak tekinthető. Which includes, of course, the text, as we've seen before. És hát akkor természetesen az ehhez kapcsolódó dokumentációt is rögtön generálta. As well as the drawings. Valamint a különböző szerelési rajzokat. I would like to generate a new joint from scratch, so you understand a little bit the process. Generálunk egy ilyen csatlakozást, hogy lássuk ennek a folyamatát. In this case, we are going to redesign this joint as a bolted one. Akkor ezt újra tervezzük, ezt a két gerendának a csatlakozását. And what's going to happen is that CYPE is going to select the best fitting solution for this specific joint. Kiválasztjuk a legjobb megoldás erre a megadott csatlakozásra. You can see that now the checks are according to a bolted joint, of course. Tehát itt ezek a szövegek ezt tükrözik, és akkor, hogyha átalakítjuk magát a csatlakozást ilyen csavarosra, akkor minden ennek megfelelően változik. And when we take a look at the drawings, indeed now we have the drawings for this pre-qualified joint. És akkor a 2D-s műhelyrajzok is ennek megfelelően módosulnak. If we are not happy with the final result, we can always edit the properties of these elements. Hogyha úgy gondoljuk, hogy nem megfelelő az eredmény, akkor bármikor lehetőségünk van, hogy a különböző elemeknek a tulajdonságait módosítsuk. And when we're done with the design and the analysis, we'll be able to export all of these reports and drawings. És hogyha az elemzés által megfelelőnek ítéljük ezt a struktúrát, akkor rögtön legenerálhatjuk a komplett létesítményhez szükséges dokumentációkat, illetve rajzokat. Just like we did before with the CYPE, we'll be able to automatically lay out all of the drawings with all of the details. Ugyanúgy, mint a CYPE-be, itt is generálhatjuk 2D-be a különböző alaprajzokat, illetve a különböző szerelési dokumentációkat. You can see that with the CYPE we can also design superficial foundation elements like pads, footings and strap and tie beams. És itt a különböző alapelemeknek a megvalósítása is rögtön látszik. And of course we can have the still detailing drawings for our joints. És akkor itt a részletrajzokon látszik a kapcsolatoknak a megvalósítása. And of course this also includes all the data that is relevant for our design, including things like the bills of quantities. És hát az összes részlet dokumentáció előáll, például itt rögtön egy ilyen anyagjegyzék. As well as some details on the execution on site. Valamint a megvalósításhoz szükséges egyéb információk is rendelkezésre állnak. When we are done with this, I will be able to export all of this information into a DWG, DXF or a PDF file, just like before. És akkor ezeket ugyanúgy kitehetjük DXF, DVG vagy PDF fájlokba is, mint korábban láttuk. And you can see that we have all of the tags, measurements, the title blocks, and of course the drafted details for all of our joints. És akkor hát itt is a megadott, általunk létrehozott céges rajzlapformátumokban
előállnak ezek a rajzok minden megfelelő mérettel, illetve részletrajzzal, amik a szerelési dokumentációhoz kellenek. In this case, we're working with a relatively simple structure, as you can see here. Ez egy viszonylag egyszerű szerkezet, amit látjuk. But we can use CYPE to design more complex structures like this parametrically designed structure. De hát sokkal bonyolultabbakat is létrehozhatunk, mint ez egy parametrikusan tervezett szerkezet. Of course, in this case, we cannot work really with pre-qualified joints as we are working with the custom geometries. In this case, we cannot work with pre-qualified joints as we are working with a complex geometry. De itt nem dolgozhatunk ilyen szabványos csatlakozásokkal, mivel hát ez egy teljesen új geometria. So what we can do is that we can share the results through BIM Server Center, and we can continue with other specialized tools, which is actually what we're doing here when we upload all of this information. Akkor ezt a BIM Service Centerbe feltöltve többi résztvevő által is rendelkezésre, többi résztvevőnek is rendelkezésre állnak ezek a megtervezett részek. This way we can, for example, relay this information to SetConnect, which is another one of our tools to carry out the custom joint design. És akkor a SiteConnect-tel ezek a nem szabványos általunk létrehozott vagy általunk igényelt csatlakozások megtervezhetőek. And you can see that we've been able to use the geometry as well as the stresses thanks to relaying all of this information through BIM Server Center. És akkor itt rögtön látszanak a szerkezetből adódó csatlakozások és a különböző terhelések, amiket megtekintettünk a BIM Service Centerben. You can use SiteConnect also standalone if you wanted to, but of course we can reap the full benefits of working in this environment if we share data. Tehát ezt CYPE-nek, tehát önálló program is nagyon jól lehet használni, de kiválóan tud illeszkedni a munkafolyamatba, mint ahogy látjuk. We support several building standards, which include, of course, the Eurocode with the Hungarian local annex, as you can see here. Nagyon sok szabványt támogat a rendszer, például a Eurocode-ot, illetve Magyarországon használt látható szabványt is. And we can use this not only to design steel joints, but we can also design steel to timber as well as steel to concrete joints. És hát nem csak az előbb említett csatlakozásokat hozhatjuk létre, hanem itt látszik, hogy ilyen vegyes csatlakozásokat, amik például mondjuk fa szerkezetek csatlakoztatása fém elemekkel. The way that we work in SiteConnect is that we start with an empty canvas, so to speak, and then it's up to us to describe our joint with a series of operations. Itt a SiteConnect segítségével ezek a csatlakozások, ezek teljesen tetszőlegesen módosíthatók a felhasználói követelményeknek, igényeknek megfelelően. So, for example, we can add elements like blades, bolts, welds, anchors for concrete elements, stiffeners, as well as timber elements like dowels, bolts, screws, you name it. És hát tetszőleges elemek adhatóak hozzá ezek a csatlakozáshoz, annak megfelelően, ahogy ki szeretnénk alakítani őket.
So in this case, I'm going to design my custom joint here so that I can start adding some welds. Tehát itt van például egy ilyen felhasználó által definiált, módosított csatlakozási mód, which includes relay, path, and lap, and of course we can also edit the displacements and the thickness. És akkor ennek a különböző adatait módosíthatjuk. We can also add, for example, some trims and adjustments, as you can see here. És akkor a különböző igazításokat beállíthatjuk. And this also includes plates, which we can attach to any of the elements, or we can have them roaming freely as well. És akkor a lemezeket adhatunk hozzá, meg a egyes elemekhez csatlakoznak. In this case, I would like to design an articulated joint, so I'm going to add some bolts. És akkor itt a csavarkötéseket is definiálhatjuk. Which I can add manually, or I can use the bolt generator to generate rows and columns of these elements. Egyrészt ezeket már ezt megtehetjük kézzel is, de van hozzá egy ilyen automatikus segédeszköz, ami automatikusan legenerálja ezeket a csavarkötéseket. And when I'm done with the design, I would be able to run a finite element analysis. És akkor utána ezt a szerkezetet, ezt a véges elemes módszer segítségével elemezhetjük is, hogy milyen feszültségek keletkeznek. And in this case, what we've done is that we've turned the model into a finite element analysis model with the help of OpenSys, which is the engine developed by the University of California at Berkeley to carry out this. És ezt a véges elemes módszert, amit használ a rendszer, ezt a California Berkeley Egyetem által fejlesztett algoritmussal számolják. So this way we can have a building physics approach to our joint design. És akkor itt ez a építészeti megközelítést használják a csatlakozásokhoz. And I can have the best of both worlds. I can have a building physics approach as a simulation with finite element analysis, as well as the checks according to the code. És hát a épületfizikai megközelítés által szolgáltatott eredményeket ugyanúgy legeneráljuk különböző jelentésekbe, mint ahogy korábban tettük. And just like we did before, we can generate reports and drawings automatically with all of this information as well. És hát ezek alapján, az információk alapján, amik így összeálltak, különböző riportokat, rajzokat, azokat természetesen automatikusan generálhatjuk, műhelyrajzokat például. So we can have something like this. Például ezeket a rajzokat, amiket most mutat. If we edit any of the elements in our analytical model, the drawings and of course the building information model is going to be updated to reflect this. És hát ezek a rajzok, ezek automatikusan módosulnak, hogyha valamit módosítunk, hozzáadunk egy elemet. And I can do this not only for joints but also for the general arrangement drawings if I need to manufacture the structure. És nem csak a csatlakozásokra vonatkozik, hanem ez az általános elrendezési rajzokra is. In this case, I would be working with another one of our tools, which is StreamStill, and with StreamStill I can reuse
the structural model to generate the steel detailing drawings. Most bemutatja ezt a Stubim stílmodult, amely soba acélszerkezetekre lett kifejlesztve. So you can see here, I have my structure, and with trim steel I'm able to describe the assemblies that I'm going to have in my project. Itt ez a szerkezet, amit megnézzük a projektben. As well as carrying out the automatic numbering of all of the parts. De automatikusan beszámozzuk a tartókat. As well as, of course, generating the drawings not only for the joints, but also for parts, assemblies, general arrangement drawings, and so on. És akkor ezek a különböző rajzok összeállnak külön az egyes gerendákról, általános elrendezésről, illetve a kapcsolódásokról. This way I can generate reports and drawings which I can export into PDF, DXF and WT. Hát ezt is a szokásos módon PDF, DXF vagy DVG formátumban exportálhatjuk. And of course, I can also export machine readable formats like the STV, STEP and IFC EM11. És akkor ezeken kívül különböző BIM formátumban is kitehetjük, mint például a IFC formátumban is. So just like we've done before, I can go ahead and I can export all of this into a project that can be reviewed by any other stakeholder. És akkor amint a platformra föltöltjük, akkor az összes többi résztvevő részére ezek rendelkezésre állnak. And we will be able to assemble this building information model with all of the values for the detailing that we've carried out before. És akkor bárki ezt hozzáadhatja a saját dolgait, és akkor részletezheti a rajzokat. So you can see that we can extract all of the properties of these elements, which can be of use for the execution team, of course, as well as for the management of the information later. Látszik, hogy a különböző elemek információ nagyon egyszerűen hozzáférhetőek, a elemek kijelölésével megjelennek jobb oldalt, és akkor természetesen a későbbiek során is ezek az információk rendelkezésre állnak. So if we have any mechanical, electrical or plumbing engineers in the audience, we also can apply the same principles but to building facilities, as you can see in here. És hogyha értelemszerűen gépészek, villamosok, épületgépészek is közreműködnek a projektben, akkor ők is beletervezhetik az ő szakterületük által igényelt kiegészítéseket. So you can see that we are able to also automatically size and check not only structural elements but also building facilities like this duct network. Például ezt a csatornahálózatot is. And you can see that it's pretty straightforward. I'm going to model a small section from scratch, and you will see how tools like CYPE can automate this process too. És látunk példát rá, hogy milyen automatizmusok vannak még, amik segítik a munkákat. So you can see that I can work in a 2D view or directly in 3D space.
egyszerűen megrajzolhatjuk ezt a légcsatorna hálózatot. And I can model all of this as a generic element, which is going to be sized later. Ezek most per pillanat ilyen generikus elemenként léteznek, és a pontos méretek, specifikációk azokat később fogjuk megadni. So you can see that we are able to automatically add all of the fixtures, and of course we are able to size all of the elements as well. Tehát ezeknek a csatlakozó elemeit is hozzá tudjuk később adni, illetve magukat az elemeket is tudjuk méretezni. In this case, we can bring all of the contributions, not only the structures or the architecture, but also the building facilities, to run a clash detection. És hát akkor ezek a dolgok belekerülnek a modellbe, és megjeleníthetők, bejárhatók. So we've seen before how we can have an issue tracker on a BIM Server Center, and this issue tracker can be either managed manually, or we can go ahead and we can generate all of these issues automatically with the BIM model checker. És akkor majd ezeknek a témafelvetéseknek a követése, ezt lehet kézzel végrehajtani, illetőleg hát vannak különböző automatizmusok is, amik ezt támogatják. So you can see in this case that I've imported some contributions for the structure and for the plumbing. Tehát itt van néhány felvetés, ami a szerkezetekkel, illetve a csővezetékezéssel kapcsolatban érkezett. And I'm able to create a custom clash detection with all of these files. És akkor tudunk egy ilyen felhasználhatásra szabott rendszerét kialakítani ezeknek a dolgoknak. So this way we can detect errors in the coordination of all of these traits, as you can see here. Tehát itt észrevettünk egy hibát a rendszerünkben. And this way I can document all of these clashes that have been detected automatically through the building information models. És akkor ezt a hibát, problémát, automatikusan be tudom építeni erre történő felhívásra modellbe. So you can see here that we have a very typical clash, which is a pipe clashing against a BIM. Tehát itt egy nagyon tipikus hiba látható, hogy a csővezeték belelóg a gerendába. And what we can do is that we can document this clash so that we can give instructions to the rest of the team to fix this. És akkor nagyon egyszerű lehetőség van arra, hogy ezt dokumentáljuk, ezt a hibát, és ezt a hibára az információt ezt eljutassuk a csapat többi tagja számára. We can document this case with a series of pictures. Akkor ezt különböző képekkel is tudjuk dokumentálni. As well as of course text. Valamint természetesen szöveges leírással. We can select who are we going to notify about these changes. Kiválaszthatjuk, hogy kik legyenek értesítve ezekről a változtatásokról, problémákról. And in this case, of course, we are going to notify the author of the plumbing facility so that they can lower this pipe. Természetesen elsőbb, aki a csővezetékezést tervezte.
And now that we have this new class, we can go ahead and we can share it on BIM Server Center. Az értesítés a BIM Service Centeren keresztül történik. So this way we can have a new issue on the issue tracker that has been generated based on the results of the clash detection. És akkor hát itt egy új témát hozunk létre, egy új felvetést ebbe a bizonyos issue tracker rendszerbe, ami lehetővé teszi ugye ennek a problémának a publikálását a többi résztvevő részére. And last but not least, as we mentioned, we can keep track of the development of the project also during the execution. És hát utoljára, de nem utolsó sorban egy nagyon fontos segédeszköz, aminek a segítségével lehet követni a létesítménynek a megvalósítását. Which includes safety features, as you can see in here, as well as the cost management. Tehát egyrészt ilyen biztonsági berendezéseket is meg tudjuk tervezni, és a vevőkezelést. You can see in this case that I've been able to reuse a model for my architectural or my structural or my mechanical facility. Hát itt a korábban megtervezett modelleket használjuk föl. And with quantities, which is another one of our tools, we are able to extract the quantities. És hát itt kinyerhetjük a anyagjegyzékből a szükséges mennyiségeket a különböző anyagokból, alkatrészekből. You can see that when I interact with the elements, I can extract their quantities like lengths, areas, widths, and so on. Itt a különböző hosszokat, szélességeket, tömegeket kinyerhetjük. And I can link these properties to a cost database. So this way I can generate the costs for the materials as well as for labor, machinery, and so on. Így ezeket az adatokat felhasználjuk a költségvetés elkészítéséhez. In this case, I'm mapping one database, which is the building information model, to another database, which is the cost management database. Két adatbázist használunk, egyrészt ami létrejött a tervezés során a BIM rendszerünkben, másrészt van mögötte egy ilyen költség, tehát anyagár rendszer, és ez a kettő segítségével hozhatjuk létre a költségvetést. And this way I will be able to generate quantity reports as well as bills of quantities with the pricing for all of the elements that we have imported. Tehát egyrészt a mennyiségekről tudunk egy kimutatást készíteni, másrészt, hogyha a különböző anyagok áll rendelkezésre áll, akkor ezeknek a beszerzési költségeit is legenerálhatjuk. And just like we did before, we will be able to export all of this information into analog formats. So we can, for example, create an Excel with all the quantities, rates, and amounts for our project. És hát, ahogy a korábbiakban is, most is megvan az a lehetőségünk, hogy különböző formátumokba exportáljuk, jelen esetben itt a költségek tekintetében a legjelentősebb, a leggyakrabban használt formátum az Excel,
amiben a anyagszükségleteket és az árakat áttehetjük. And of course, we can also export reports with all of this information. És akkor természetesen legenerálhatjuk a különböző jelentéseket ennek alapján. The beauty of this, of course, is that we can update all of this data based on the results of the analysis of the rest of the traits. És hát ezt mindig frissíthetjük ezeket az analíziseket a változások alapján. So this way we can import the data if there has been any changes and reflect this on the reports, creating a cascading effect with all of the contributions. És hát a változtatások automatikusan itt végigfuttathatók, és ezáltal mindig a valós állapotnak megfelelő tükröződnek vissza a költségek, szükségletek. And this way, as you can see, we can greatly improve our efficiency by reusing all of these building information models that have been assembled automatically by the software. És hát itt nagyon lerövidíti a munkákat és növeli a hatékonyságot, hogy az egyszer már bevitt adatokat, azokat mindig újra és tovább tudjuk hasznosítani a BIM modellnek megfelelően. And in a nutshell, no matter if you are working with architects, civil engineers, mechanical engineers, or electrical engineers, you will be able to have a cohesive environment where you can work with tools that automate the process and that ease up the exchange of information. És ugye az elején kiemeltük, hogy itt a két dolog, ami a fontos, hogy egyrészt legyen kommunikáció, másrészt legyenek jó eszközök, és akkor itt a építőmérnökök, villamosgépész, épületgépész szakembereknek ezek mind rendelkezésre állnak, mert megvannak a szakma specifikus eszközök, valamint itt a kommunikáció támogatása is maximálisan biztosított. And with that, I believe that we had a pretty thorough introduction, both as a theoretical subject as well as with practical applications of what an open BIM environment is and how we can apply this to our day-to-day works. Tehát itt az Open BIM technológiának mind a elméleti hátterének megfelel ez a munkafolyamat, mint pedig a gyakorlati megvalósítása is biztosított. I think we are nearing the end of this presentation, and now we have a Q&A session. So if you have any questions, please state them on the chat, and they will be relayed to us by our team. Hát, tulajdonképpen akkor végére értünk annak a résznek, amit ő be szeretett volna mutatni, viszont most következik bele a rész, amikor válaszolna feltett kérdésekre. If you have questions, you can either ask now or you can write down. Okay, so there is a question. 3 kérdésem lenne ezzel kapcsolatosan. Az egyik az, hogy az a része ennek a BIM rendszernek, hogy kimegy a terv egy AutoCAD programba, mondjuk egy gépésztervezőhöz, vagy egy építésztervezőhöz, hogy milyen ablakokat építsen be. Ő amikor visszaküldi, és ő mondjuk az AutoCAD-be csinálta, meg azt fel tudja használni ez a program. A másik az lenne, hogy a So he has 3 questions. The first question is that there is the output to DWG format, and the other engineers seeing it in AutoCAD or CWCAD or other programs, and they are modifying something or special
visualizing something, so the concrete type of those facades and so on. But how this information could go back to the BIM information center. So the way that we work with the XF and DWG drawing class. Tehát ezeket a DVG fájlokat, ezeket bemenetként és kimenetként is tudja használni a program. This means that if you have 2D drawings with the architectural data, you can use them as a basis to model the analytical model. Tehát, hogyha ezek a 2D-s adatok megvannak mind a építészeti része a programnak, akkor ezt az analitikus modellben fel tudjuk használni. And once the analysis is done, we can generate the drawings in the XF and the WG with these results. És hogyha ez az analízis megvan, az elemzés, akkor le tudjuk generálni DVG-be az eredményét. To the floor plan in a DXF or a DWG is not a building information model, so it cannot store data for the analysis. Az alaprajz az nem egy BIM modell, szóval ezt nem lehet használni az analízishez. So this means that the drawings are a way of conveying this information in a format that can be understood by humans. Ez csak azt jelenti, hogy ezeket az információkat olyan formában tároljuk, amiket ugye az emberek meg tudják nézni, meg tudják érteni. So if you want to change the properties of a structure from a drawing, you have to redesign the structure in the analytical software. Tehát, hogyha valamit módosítani akarunk, akkor ezt az analitikát, tehát az elemző szoftverben kell végrehajtani ezt a módosítást. And that way the new drawings will reflect this reality. És ennek eredményeképpen az új rajzok azok már a új valóságot fogják képviselni. Those drawings will be generated automatically, which include also the reports stating the process. Ezeket automatikusan generálja a rendszer a különböző jelentésekkel együtt. So this question was how can this modification reflect in the model? So maybe my suggestion is maybe I'm not right. They should make an issue. I understand where he's coming from. This gentleman is working with 3D drawings, and the problem with 3D drawings is that they are meant to be understood by a human, not by a machine. So the way that we can convey this information to the machine is by supplying it ourselves. We cannot edit a 2D drawing and then see those results in the analytical model. That's not how machines work. It should be the other way around. Igen, hát azt mondja, hogy hogyha az AutoCAD-be 2D-ben valamit módosítunk, akkor ez végül csak egy olyan információ, ami a emberek számára látható. Tehát ezt a rendszer kvázi nem tudja visszaolvasni ebből a 2D-ből, tehát mindenképpen a módosítást itt a BIM modellben kell végrehajtani. So, for example, they can open a new issue communication, and he can ask the designer to modify this data. That is correct. That would be a great way of using BIM Server Center. Actually, you could notify the civil engineer that you would like to modify some properties of a reinforced concrete element, and then the engineer could carry out the analysis and generate this new drawing for you. Tehát nem az a megfelelő mód, hogy a 2D-be, DVG-be módosítjuk a rajzot, mert hát az nem tud visszakerülni a modellbe, hanem akkor létrehozunk egy ilyen új témát, és akkor értesítjük a tervezőt, hogy akkor ezt legyen szíves módosítani, és akkor újból legenerálni a különböző dokumentációkat, amik már ennek megfelelőek lesznek.
Köszönöm szépen. A másik, most egy nagyon egyszerű kérdés, hogy a műleírásokat nyilván magyarra le lehet fordítani, vagy meg lehet csinálni, tehát az nem okoz problémát. A harmadik viszont az lenne, hogy mivel BIM modellről van szó, annak a végpont az lenne, hogy a kivitelezésnek a dokumentációja is megjelenjen, hogy a teljes legyen az OpenBIM-nek a rendszere, hogy a kivitelező, amikor, mert itt a tervezők azok egy íróasztal mellett egy szép teremben kényelmesen számítógéppel dolgoznak, de a kivitelező, amikor kint van, mondjuk nem kap olyan ablakokat, nem azt az ablakot építi be, egy másikat, hogy azt vissza tudja vezetni valami módon egy egyszerű számítógépről, egy tabletről, és ez megjelenik egy második modellben, úgyhogy megmarad a tervezési modell, és akkor lesz egy kivitelezési, a megvalósulási modell, hogy az eredeti is megmaradjon, de ugyanakkor legyen egy olyan végleges, amiben, hogyha mondjuk kicserélünk egy motort, akkor ha a motornak megváltozik a terelés, akkor nyilván az át fogja vezetni az összes hozzátartozó adatot, vagy mondjuk a motornak a súlya megváltozik, akkor a hozzátartozó tartószerkezeteket is tudja módosítani. So the other question is that in some cases, during the execution, there are some modifications because that original type of windows and those are not available and should change the type. Should use other machine and so on. So how is it possible to the documentation of these changes? And how these changes could go back to the model? And is it possible? How is it possible to build? After the original plans, the other plans that reflects the state after the realization, so the actual state of the realization. This is something very common actually. The case where we have a document that states one thing and then we have to change it based on the needs of the construction site. So ez egy nagyon gyakori történet, hogy ugye megvannak az eredeti tervek, de aztán amikor ezek megvalósításra kerülnek, akkor nem teljes egészében úgy lesznek létrehozva az épületek, ahogy az íróasztal mellett terveztük. And ideally, what we should do is that we can create several versions of the same project on BIM Service Center. Hát az lenne itt a kézenfekvő megoldás, különböző változatokat, revíziókat hozunk létre ehhez a modellhez, a BIM Service Centerben. So, for example, let's say that we want to add a new room to our building. Tehát ha akarunk például egy új szobát hozzáadni az épületünkhöz. What we can do is that we have the original contribution of BIM Service Center, and then we can add a new contribution that has these changes. Tehát megvan az eredeti állapot, és akkor ezt létrehozunk egy új revíziót, ami tartalmazza ezeket a változásokat. We can compare these two files with the 3D viewer, and we can also compare them with the augmented reality viewer with the construction site. Ad arra is eszközt a program, hogy összehasonlítsuk ezt a két állapotot. Egyrészt egy ilyen 3D-s megjelenítővel, másrészt az előbb említett ilyen virtuális valóság, meg egyéb eszközökkel. It's relatively simple to make changes to the project because we can automate the design and the analysis. So this way, if we need to add a new element, it's going to take a short time for the engineering team. Tehát relatív ez egy egyszerű dolog végrehajtani a változásokat, mert ugye valamit módosítunk, és akkor annak a következménye ezek rögtön látszódnak, tehát ez egy jó eszköz a mérnökök számára. That's all. Okay. So I think, azt gondolom, hogy akkor tehát ez lenne a lényege, mind ahogy más esetben is szokott lenni, hogy ugye van egy tervezett állapot,
ami elfogadásra kerül, de hát a megvalósulás után, hogyha ezt akarjuk használni a továbbiak egyéb célokra, például az épület üzemeltetéséhez, stb., akkor érdemes a tényleges megvalósulási állapotról is, megvalósulási állapotot tükröző modellt is létrehozni, mert akkor ugye ez a későbbiekben is ugye felhasználható. Köszönöm. Szívesen. What that was the question. So this documentation, the program generating automatically can be translated into other languages, for example, into Hungarian. But I think, of course, that is possible. You can customize the reports later with third-party software as well. So the report with the text can be in English, of course. The formulas are formulas. But if you need to change any text, then that's something that you can translate later. But we can change the English expressions in the program also. So it is possible after this translation that these documents are generated originally in Hungarian language. The software at the moment is translated into English, French, Spanish, Portuguese, Chinese, Russian, Turkish. So if you need to generate reports in those languages, it's going to be generated by default. If you need to generate a report in Hungarian, at the moment we cannot generate reports in Hungarian, but you can export those reports as a Word file, for example. You can keep the checks with the formulas and so on, and you can translate the rest. Tehát akkor azért érdemes volt erre rákérdezni, mert gyakorlatilag hát per pillanat számos nyelven lehet generálni ezeket a dokumentációkat, de ezek között nincsen magyar, tehát egyébként ez csak úgy működhet, hogy mondjuk legeneráljuk angolul, és akkor utána ezt lefordítjuk magyarra. So I think there is a question from online visitors. So the question is that about the government orders, the building. So the BIM is will be compulsory in the building of the infrastructure, and he's asking what type of solutions you have for smaller branches, for example, for geotechnic and for agriculture. So the software that we have is mostly geared towards vertical structures, residential, commercial, industrial. But if we are talking about a linear infrastructure, we do not have software for that specifically. Tehát itt a per pillanat ezeknek a szakterületeknek a számára ez így nincs meg. Elsősorban a építészeti megoldásokat, létesítménytervezést támogatja a szoftver jelenlegi kialakításában. However, this doesn't mean that you cannot work with our environment, because we can read data from third-party software. So if you want to use BIM Server Center with third-party software, you can do that. And if you want to use our tools for clash detection, for bills of quantities, or for health and safety in the construction site, you can still use it, even if it's for
linear infrastructure. De ez nem azt jelenti, hogy ezt az egész rendszert ne lehetne használni gyakorlatilag bármilyen szakterülethez, mivel hát ugye, mint azt említettük már, bármilyen harmadik fél által fejlesztett szoftvernek a kimeneteit tudja fogadni, és ezért az egész munkafolyamat felépítésében, illetve a kommunikációban felhasználhatók a szoftver által nyújtott lehetőségek. Esetleg egyéb kérdés? Igen, lenne egy kérdésem. Hogyha kétdimenziós rajzot kapunk, én kivitelező, ezt kapunk készhez, ebben kell dolgoznom. Nyilván ahhoz, hogy a végén mondjuk egy BIM-es változatot tudjak csinálni, ehhez ugye el kell készíteni ezt a kétdimenziós rajzból egy BIM-es változatot. Ez nem tudom elképzelni, mekkora munka ez jelenleg, tehát megéri nekem ezzel foglalkozni, vagy hogy ebben mennyit tud nekünk segíteni, és esetleg egy ilyen szoftver. Tehát, hogyha jól értem, hogy akkor az építészek 2D rajzokat szolgáltatnak, így van. és akkor ők itt befejezték, és akkor ugye ebből hogyan lehet valamit csinálni, akkor ezt nekünk kell megcsinálni. Hogyan lehetne ebből egy ilyen BIM modell szerinti létesítményt felépíteni? The question is that he's working in the execution, and if it's in Hungary it's quite common that he's getting 2D drawings from the architects, and how could he make a BIM model from these 2D drawings? So we can use the 3D drawings as a starting point to model our project from scratch. Tehát ezeket a 2D rajzokat, ezt kiindulási pontok használhatjuk fel a modellünk felépítéséhez. So we can use the 3D drawings, we can import them into our software, and we can use them as templates to start drafting. És akkor behozva a szoftverbe, ezt mint egy ilyen sablon használhatjuk fel a létesítményünk megtervezéséhez. But you should make the 3D BIM model about this 2D drawings. We can use the 3D drawings to build the building information model based on that, of course. It's better than starting from scratch, of course. De hát akkor ezt itt a szoftverben nekünk kell létrehozni, tehát ezt itt egy sablon felhasználhatjuk a 2D-s rajzokat, de hát értelemszerűen ezekből nem generálhatók a 3D-s BIM struktúrák. Jó. Okay. Köszönöm. Other question from the online. So there are steel structures. They are very thin. The name of is bolt from steel. You know, okay. And they are making from this with this technology solar panel holders. And is it possible to plant this type of structures with this program? And can the program do the calculation and the practical manufacturing documentation? CYPE BIM is a general purpose tool. So if you need to design any bar-based structure, like a holder for a solar panel, you can carry out the design for the members, yes. Tehát itt, amit néztünk, ez a CYPE 3D, CYPE 3D, ez egy teljesen általános célú program, tehát ebből gyakorlatilag bármilyen
acélszerkezet létrehozható. Tehát itt az említett vékony falú acélszerkezet a napelemtartókhoz természetesen az is ugyanúgy, és akkor hát ugyanúgy kalkuláltok különböző terheléseket definiálva, ugyanúgy kalkulálhatóak a feszültségek, illetve a egyéb dolgok. And if you need to generate the steel detailing for the manufacturing, that's something that you can also do with structural steel. As I know, in this branch, it is also critical to count, to calculate the wind, and so on. Yeah, it can be done, yes. Yeah. For the wind specifically, we would have to key in those values manually. If you want to have the automatic wind generation, that's something that we can do with a CYPE for vertical structures. Tehát itt ugye ezen a területen a lényeges az, hogy amikor a terhelést definiáljuk, hogy akkor a szélterhelést, illetve egyéb dolgokat is figyelembe vegyük. Hát ez is megmutatható, de ezt nekünk kell kalkulálni, hogy ez a különböző szélerősségek, amikkel számolni kell az adott területen, akkor ezek milyen terhelést rónak az acélszerkezetünkre. The other question from online. So there are some road planning, railway planning, and plumbing planning. So how can the software support this type of planning? The software that we have is mostly geared for vertical structures, but for example, for water supply, we can design water supply networks with our infrastructure tools. For the rest of the linear infrastructure that has been mentioned, we do not have software for the design. But as we mentioned before, we can use our environment to not do the analysis and design, but to carry out the gas detection, the abuse of quantities, the health and safety, and so on. Elsőbb a szoftverek ilyen vertikális létesítmények tervezéséhez vannak kitalálva, de hát természetesen maga az egész struktúra és hát a programok bizonyos részei azok erre a tervezésre is felhasználhatók. So I can use it from water supply system or something like that. We do have tools for water systems, that is for fresh water supply, as well as foul water sewage management. We can design networks at a neighborhood scale or even at a city scale. Azt mondta, hogy van megoldás, egyrészt a ivóvíznek a jó vízellátó rendszerekre, valamint a csatorna rendszereknek a tervezésére is. További kérdés esetleg a jelenlévők részéről? Online esetleg érkezett még kérdés, ami nem lett megválaszolva? Do you have any more questions? Well, I guess we can finish today's workshop. And I would like to thank you all for being here, for your presence. And of course, I would like to thank everyone who has been present online, and the Hungarian Chamber of Engineers and the President of the Chamber for giving us this opportunity.
And I hope that this presentation has been insightful. You have something to think, and please keep in touch with us. We would like to hear from you and also help you with your project. Hát mivel nincs több kérdés, ezért szeretnénk köszönetet mondani elsőbb, akik személyesen megjelentek, valamint akik online csatlakoztak, és hát szeretnénk megköszönni a kamarának, hogy biztosította ezt a nagyon kiváló lehetőséget, hogy így hibrid módon megvalósulhasson ez az előadás, és hát ha most nincs is kérdés, de későbbiek folyamán fölmerül, vagy bárki részletesebben érdeklődne a szoftverrel kapcsolatban, az a későbbiek során lépjen velünk kapcsolatba. És hát még egyszer szeretném kihangsúlyozni, hogy ehhez a BIM Service Centerhez teljesen ingyenes a regisztráció, tehát ide bárki beregisztrálhat. Az alkalmazások egy része az díjmentes, például ez az architecture, tehát az építészeti modul, valamint a nem ingyenes alkalmazások is kipróbálhatók egy megadott időlimittel, illetőleg az oda feltöltött modelleket meg lehet szemlélni és ki lehet próbálni, tehát mindenképpen egy érdekes lehetőség, akit ez jobban is érdekel, behatóbban szeretné tanulmányozni, azt mindenképpen biztatom arra, hogy regisztráljon itt. So I suggested to register for BIM Service Center and try the free application and also the other applications. Yes. About the free application, we do have some of the applications that are free. You can download if you create an account on BIM Service Center, and the other programs we have as well evaluation system where you can test it for 10 non-consecutive days. Mm-hmm. Hát ő is elmondta, hogy ugye vannak ingyenes alkalmazások, ezt bárki kipróbálhatja, illetve de ami nem ingyenes, az is kipróbálható, de az egy megadott időlimittel. Úgyhogy akkor erre biztatnénk bárkit, és akkor ugye, akinek esetleg a hagyományos tervezéssel van dolga, és szeretné a DVG fájlokkal véghez vinni a tervezést, akkor ebben is egy nagyon, nagyon kiváló lehetőséget tudunk biztosítani, tehát akkor engem kellene keresni itt a CAD Design Kft-től az ewcat.hu weblapon megtalálható CVCAD programot tudnám erre a területre ajánlani, ami szinte teljes mértékben kompatibilis az AutoCAD-del, és egy elérhető áron egy örök licencet biztosít, és hát több mint 4000 példányban értékesítettük itt Magyarországon, tehát úgy gondolom, hogy ez bizonyított már kis cégek esetén is, nagy cégeknél. Ebben mindenképpen rendelkezésre állunk, valamint számos egyéb program van, földmérő programunk van, CAD-CAM programunk van, tehát még egyszer céggel.hu weboldalt tudnám ajánlani, és hát köszönöm szépen mindenkinek a részvételt. És esetleg, hogyha valakiben még maradt kérdés, csak nem szerette volna nyilvánosságnak feltenni, vagy esetleg szeretne még beszélgetni, akkor itt még rendelkezésre állunk a helyszínen erre. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm.